Vegyük végig a Joomla 1.6-os rendszer telepítését. Először is le kell töltenünk valahonnan a telepítő csomagot. Erre több lehetőségünk is kínálkozik. Az egyik a joomla.org, a fejlesztő oldala, illetve a másik, és talán ez praktikusabb magyaroknak, a Joomla magyarországi közösségének a weboldala, a joomla.org.hu e-mail címről letölteni a Joomlát. Már csak azért is, mert ebben a csomagban már előbb-utóbb bele fog kerülni valószínűleg a magyar adminisztrációs felület nyelvi csomagja is, így a későbbiek folyamán azt nem kell külön telepíteni. A letöltés után egy zip csomagot kapunk, amelyet előbb ki kell csomagolnunk, és így kell feltöltenünk arra a szerverre, ahol a Joomla rendszert használni szeretnénk. A feltöltés után be kell írnunk, a böngészőben telepíthetjük a Joomlát, ehhez nem kell más csinálni, mint be kell írni azt a címet, és esetlegesen azt a könyvtárt, ahova a Joomla feltöltésre került. A cím beírása után az első lépést látjuk a telepítés során, ahol kiválaszthatjuk a telepítés nyelvét, majd tovább kattintva a Joomla ellenőrzi a rendszert, hogy megfelelőek-e a szerver konfigurációi és beállításai a Joomla futtatásához. Amennyiben esetleges nem válaszokat kapunk, itt a felső részben elképzelhető, hogy a Joomla telepítése nem lehetséges, ekkor föl kell venni a kapcsolatot a szervergazdával, de vannak olyan esetek, például a konfigurációs fájl írható, vagy nem. Ha nem választ kapunk, akkor még a Joomla telepíthető, de vannak olyan kritikus feltételek, amik nélkül a Joomla nem telepíthető. A konfigurációs fájl nem írhatósága esetén a konfigurációs fájlt egyébként a telepítés végén nekünk kell kézzel előállítani, aminek a kódját megadja a Joomla a telepítés végén, és feltöltenünk a Joomla gyökérkönyvtárával. Amennyiben minden rendben talál a Joomla, akkor tovább mehetünk a telepítéssel, el kell fogadnunk a felhasználási feltételeket, majd be kell állítanunk az adminisztrátortól kapott adatbázis hozzáféréseket. Itt egy újdonsággal találkozunk, mégpedig, hogy a Joomla most már alapértelmezetként nem a MySQL, hanem a MySQL-i adatbázist ajánlja telepítési adatbázisként. Meg kell adnunk a szervernevet, az adatbázis felhasználó nevet és jelszót, az adatbázis nevét, és választhatunk a tábla előtagok között. Ez különösen akkor érdekes, ha esetleg egy meglévő Joomla 1.5-ös vagy régebbi verzió mellett nincs más adatbázisra lehetőségünk, és amellé szeretnénk telepíteni az új rendszerünket, ekkor lehet azt, hogy átírjuk ezt az ajánlott előtagot egy másik előtagra, és akkor azzal az előtaggal telepíti a Joomla az új rendszert, míg a régi rendszer természetesen megmarad, és tud működni egészen addig, amíg tesztelgetjük új rendszerünket. Lehetőségünk van a telepítés során egyébként, hogyha úgy gondoljuk, hogy nem akarjuk megőrizni feltétlenül a régi rendszert, hogy a régi táblákról egy biztonsági mentést készítsen a Joomla, vagy pedig egyszerűen dobja el, és úgy készítse el az új rendszerünket. Miután mindent beállítottunk, tovább mehetünk, és megint egy olyan oldalhoz jutunk, aminek a beállítása egyes szervereken esetleg kérdéses lehet, de a legtöbb szerveren egyébként ez elhagyható, mint ahogy az új figyelmeztetés itt írja is, hogy elhagyható, a legtöbben ki is hagyják ezt a lépést, nem szükséges a beállítás, de vannak olyan szerverek, ahol a Joomla a komponenseket és egyéb kiegészítőit csak akkor le tudjuk telepíteni, ha ez az FTP beállítás megtörténik. Itt nincs másra szükségünk egyébként, mint az FTP felhasználó névre, jelszóra. Az FTP gyökér elérési útját a Joomla automatikusan meg tudja keresni, illetve még lehetőség van speciális beállításokra, az FTP szerver IP címének beírására és esetleg a portjának a módosítására. Mi most ezt kihagyjuk. Miután ezt a lépéshez jutunk, itt gyakorlatilag a webhely nevét kell megadni először,
az adminisztrátor e-mail címét, az adminisztrátor felhasználó nevét, ezt javasolt esetleg megváltoztatni az ajánlott admin helyett, egy felhasználó nevet, egy felhasználó jelszót, ennek az ellenőrzését, és kezdőknek, akik most ismerkednek a Joomla-val, érdemes a mintaadatok telepítését is választani. Ekkor gyakorlatilag a Joomla föltölti az adatbázist egy induló adattal, amiben szerepelnek menük, információk a Joomla-ról egyébként, hírek, és talán egy kicsit könnyebben rájöhetünk, hogy melyik modul, melyik elem a Joomla-n belül mire használható. Miután ezeket a beállításokat is elvégeztük, a tovább gombra kattintva egy figyelmeztetést kapunk a Joomla-tól, hogy távolítsuk el az installation könyvtárat. A korábban említettem, hogy esetleg előfordult, hogy a konfigurációs PHP írására azt a választ kaptuk, hogy nem lehetséges, akkor ezen az oldalon kapjuk meg azt a kódot, amit gyakorlatilag kimásolva kellene beillesztenünk akár egy szövegszerkesztőbe, és configuration.php néven elmentenünk, és feltöltenünk a Joomla gyökér könyvtárába, és akkor a Joomlánk ugyanúgy használható, mint amikor zökkenőmentesen tudjuk telepíteni. Most az installációs könyvtárat kitörölve, gyakorlatilag az adminisztrációs felületet már is használatba vehetjük, azokkal a felhasználó nevekkel és jelszavakkal, amiket az adminnak megadtunk, illetve magát az oldalt is meg tudjuk nézni. Íme itt az új Joomla rendszerünk. A Joomla 1.6-os egyébként látható, hogy milyen táblákat használ. Itt, hogyha megváltoztattuk volna az előtagot, akkor tulajdonképpen erre a részre lettünk volna mi hatással, és akkor nem JOS előtagot kaptak volna a táblák, hanem az általunk a telepítés során megadottakat látnánk most itt. Tulajdonképpen ennyi a Joomla 1.6-os telepítése, és oldalunk használata gyakorlatilag szinte azonnal megkezdhető. Mindenkinek jó Joomla használatot kívánok!